Most még az iskola udvarán játszanak a gyerekek, pár nap múlva azonban beköszönt a vakáció, sok diák pedig táborokban kezdi meg a nyári élményszerzést. A nyíregyházi önkormányzat tulajdonában, a város üzemeltetés fenntartásában évtizedek óta működik a Szigligeti gyermeküdülő. Ide a megyeszékhely alapfokú iskoláiból várják a nyíregyházi lakhellyel rendelkező gyerekeket. A szervezést már januárban megkezdték, jelentkezni pedig a tagintézményekben volt lehetőség. A férőhelyek ebben az évben is hamar, március elejére beteltek. Idén 11 turnusban közel 1000 gyermek táborozhat a Balatonnál. Úgy gondolom, hogy ez kevés megyejogú város mondhatja el magáról, hogy van egy ilyen szupertábora, és ilyen nagy támogatással működik. Köszönhető az üzemeltetőnek is, mivel mindent megtesz nak érdekében, hogy a gyerekek jól érezzék magukat. Minden évben próbálnak újítani, azon kívül, hogy ez az erdő közepén és fönt a dombon található, fák veszik körül a tábort, tehát itt gondolok arra, hogy itt a játszóteret szinte minden évben kötelező felülvizsgálni. A szobákban a tisztítófestéstől kezdve az ágynemű cseréig. Az első csoport június 19-én indul Szigligetre, az utolsó pedig augusztus 25-én jön haza. A vasárnaptól péntekig tartó turnusokban élményekben gazdag programok várják a gyerekeket. Azon kívül, hogy részt vesznek a gyerekek történelmi lovasjátékon, élményfürdő programon, tapolcai tavasbarlang látogatáson, mellette természetesen marad idő a balatoni fürdőzésre is. Ezeket a programokat azért is állítottuk úgy össze, mert előfordulhat az is, hogy nem olyan az időjárás. Tehát az időjárás befolyásolhatja azt, hogy most le tudom-e vinni a gyerekeket a Balatonpartra. És úgy raktuk össze a programokat, hogy legyen benne bőven kikapcsolódásra lehetőségük, de természetesen a tábor is biztosít különböző sporteszközöket, hogyha ne talán olyan az időjárás, akkor ne unatkozzanak a gyerekek. Idén elő- és utószezonban civil szervezeteket is fogadnak az üdülőben. A turnusok itt is hamar beteltek. Az utolsó vendégek szeptember 11-éig nyaralhatnak Szigligeten.